30 éve együtt. A Bosch Rexroth Kft. Történet. Volt egyszer, hol nem volt, az Óperenciás tengeren túl, a budai hegyeken innen. Volt egy Rexroth Danuvia Kft. 1990-ben csak 21 dolgozó. Komponens eladás, vasúti járműtechnika, vízügyi csoda. Nálunk mindnek volt megoldása. A Rexroth lett az újdonságok fellegvára. A Kiskörei vízlépcső hengerének felújítása 1999-ben. A hengerek mind a mai napig 20 éven keresztül abszolút problémamentesen működnek. Színpadtechnika, automatizálás, hidraulika, sorolnám még, de itt hagynátok, tutira. Volt jó pár nevünk, mire Bosch Rexroth Kft. Lettünk, eközben pedig egyre csak növekedtünk. A sok-sok év alatt egy dolog volt állandó, a Rexroth csapat ereje, ami nem vitatható. Gondoljunk hát vissza az elmúlt évekre, ehhez pedig szükségünk lesz jó történetekre. Sanyi bácsi bölcsessége. Ülünk a budapesti irodában, dolgozunk. Első főszereplőnk cégünk életében fontos figura. Mindannyiunk Sanyi bácsia, a hidraulika nagy tudora. Felhívja egy vevő, és akkor mondja neki, hogy mi a problémája, mi lett azzal a berendezéssel. A vevők számára is mindig van javaslata. És a Sándor akkor így ütötte az asztalt, hozza be a vasat, beteg nélkül nincs diagnózis. Az eltévedt üzenet. Próbáltuk ki a faxot. És ha már szóba elegyedtünk Lajossal, Van-e kapcsolat Budapest és Győr között? kérdezzük is meg arról is azonnal, hogyan is történt a mókás eset, amikor a fax címzettet tévesztett. Szóltam, hogy küldjön akkor már egy faxot, nem jött át semmi. És lementem a titkárságra. Jaj, hát kapott maga Lajos faxot. Kicsit úgy feszengett a hölgy, amikor átadta a faxot, így az üres része volt felém. Megfordítom, Filip Attila mit írt? Na mi van, csupasságű, jó a fax? Mese az elmúlt 30 évről. Mennyit változott 30 év alatt a világ? Furdalja az oldalam a kíváncsiság. Hagyjuk is inkább a sódert. Hadd beszéljen most Norbert. Annak idején én még az Angol utcában kezdtem, egy AS400-as programmal dolgoztunk, ami gyakorlatilag egy fekete-fehér monitort és egy klaviatúrát jelentett. Ez volt a vállalatirányítási rendszerünk, manapság pedig ugye konnektivitástól, a Connected Industry-ról beszélünk, az ipar 4.0-ról, az IoT-ről. Nagyon megmosolyogtató, hogy akkor milyen körülmények között és milyen eszközökkel dolgoztunk, amit hangsúlyozom, hogy az akkori színvonalnak és kornak megfelelőek voltak. Modern idők. Nem mehetünk el szó nélkül napjaink mellett sem. Digitalizáció, home office, hogy csak az első párat említsem. Ez a korszak is mindenképpen szót kíván. Legyen a mesélő most István. Gyere ide apához, Darga. Hát rólad van szó, a tacskóról, aki hát bizony megjelenik néha elég illusztris környezetben is. A múltkor a Bosch igazgató tanácsi ülésén vettünk részt így együtt, mert beosont a szobába, és bizony meglepetést tud kelteni, amikor egy tacskó is résztvevő. Szint hoz az életünkbe természetesen. A sok morózus vezető közé bekeveredik egy ilyen kis állat, és hát mindenkinek jobb kedve lesz. Miért jó a Rexrothnál dolgozni? Meg sem kísérlem felsorolni. Mondd inkább te, Gábor. Miért voltál ilyen bátor? Ide adtad be a pályázatod, és a terveket azóta is itt rajzolgatod. Büszke vagyok arra, hogy amikor megyünk, mit tudom én, a családdal az úton, és akkor mutatom, hogy látjátok, na az a narancsárga fűkasza, na ahhoz is közöm van, tehát abban is van egy olyan dolog, amit bizony én csináltam, és azért jöttem, hogy lássam, hogy elkészül az, amit én kitalálok, és nagyon jó helyre jöttem, tehát azóta sem bántam meg. Nem is tudtam volna elképzelni az életemet anélkül, hogy ne lássam azt, hogy ez megvalósul, ne legyek ott, amikor működni kezd, ne üljek bele egy bányagépbe, amit én terveztem, és próbáljam ki, hogy milyen az, hogy teljes gőzzel előre. Prezentációs poénok. Poénos prezentációk. A szakmai napok fénypontja, a neves előadások sora. Mindenki készült, hogy beépített poénok, hogy hogyan kell előadni, hogy kell felkészülni erre a dologra. Bennük egy jó poén mindig fergeteges,
Főleg, ha sokat szorra is érdekes. Az első pár alkalommal mindenki mosolygott rajta, mindenki tök jó röhögött, viszont a 30. szakmai napon a többiek már megint mondani fogja. Megint ezt fogja mondani. Az 50 eurós számla. Komoly dolog a könyvelés, egy számlát elhagyni bizony nagy tévedés. Mégis jó vége lett a történetnek. Hogy hogyan? Azt Dani meséli el nektek. És valamelyik számlával probléma volt az elszámolásnál. Szerintem valami név nem volt jól írva, vagy valami probléma volt, el is egy kis összeg, 50 euróról volt szó. És akkor hirtelen kapok egy telefont a Pistől, hogy azonnal menjek már föl az irodájába. És gondolom, na most egy 50 eurós számla miatt, hogy csak ne kelljen már a Pistahoz, Ácsorhoz menni. Bementem, leültem, és mondtam, akkor csukd már be az ajtót. És mondom, itt nagy baj van. Ez nem lehetséges, hogy csak a számláról van szó, hogy valami nagyon-nagyon rosszul csináltam. Hát nem is igazán tudja, hogy kezdi az egészben, úgyhogy egyre nagyobb zavarba kerültem. Van egy elég nagy szervezeti átalakulás, és ő azt szeretne, hogy én vegyem át a csapatot. És akkor nagyjából azt csináltam, hogy most hozzám beszél. Nem mégsem a számláról akar beszélni? Családi kör. Na most már kíváncsi lennék őszinte válaszotokra. Mit jelent a Rexroad számotokra? Egy életérzés. Innováció. Stabilitást, fejlődést, biztonságot. Szakmailag jelent mindent. Nem azt érzem, hogy egy kicsi elszigetelt csavar vagyok egy beláthatatlan gépezetben. Baráti kapcsolatokat, Barátságot is. Család volt, és egy család maradt. Mindig számíthattam a kollégáimra, ők is számíthattak rám. A második családot, azt hiszem. A második családom. Családias légkör. Jó a hangulat. Családi napoktól, síelésen keresztül, évvégi partikig. Nagyon sok közös program volt. Úgyhogy most ilyen nehéz időszakot élünk meg, és ennek függvényében az én számomra ezek sokkal jobban felértékelődnek. vagyis az élet. Közös élmények, emlékezetes pillanatok. Lányok, ugye kicsit jobban is beavattok. Tiétek most a szó, jöhet minden, mi kacagtatok. Évemberek kiránduláson voltunk. És a Plaza de Españán készültünk éppen egy csoportképre összeállni a kollégákkal. És a Szöke Gabit konkrétan elveszítettük. Már mindenki ott állt, éppen átpasszintottuk volna a felvételt, amikor lekapcsolták a világítását a szobornak és az összes nevezetességnek Madridban, hiszen földnapja volt. Mi a part széléről integettünk neki, miközben ő egy hajón elment. A tervezett nevezetességeket mi sötétben tudtunk megnézni. Kedves barátaim, csupán egy kérdés marad bennem, amit még a mai nap mindenképp fel kell tennem. Ha az elmúlt évekre visszaemlékeztek, mire vagytok a legbüszkébbek? Nem tudok olyat mondani, amit ne tudtunk volna megcsinálni cégesen, közösen. Nagyon sok lehetetlennek tűnő dolgot vittünk véghez. Nehéz helyzetekben meg tudunk újulni. Az összes nagy projektre nagyon büszkék vagyunk. Eredményes csapatmunkát. Ennek a csapatnak a tagja lehetek. Egy ilyen csapatban dolgozhatom. Rexroad csapatra vagyok még a legbüszkébb. Teljesen egyértelműen az a csapat, akivel együtt dolgozhattam. És a Rexroad világon ma a Bosch Rexroad Magyarország neve, azt hiszem, hogy nagyon jól cseng. Óriási erő van ebben a társaságban. Mondanám, hogy itt a vége, de nem lenne igaz. Hosszú folytatása következik, legyen ez számodra vigaz. Boldog karácsonyt, kellemes ünnepet, sikerekben gazdag 30 új évet. Egy csomó minden eszembe jutott. Sajnos azonban ezeknek a jelentős része az vagy jó ízlést sért, vagy pedig személyiségi jogokat a legújabb GDPR szerint, úgyhogy ezeket inkább most megtartom magamnak. A Nagy Vali szerintem meg fogja erősíteni, hogy ők együtt ültek a Kovács Mária volt kolléganőnkkel egy irodába, és bizony akkor még egy irodában még cigarettázni is lehetett, és ezt még a Vali is eltűrte. És van munkám, és hogy lesz Bosch porszívóm. Nem, kezdjük előről. Ezt majd kivágjuk. Mindenre azok. Ezt is kivágjuk. Nekem még kb. 20 évet kell dolgozni, és várhatóan itt ennél a cégnél. Industry-nél, bocsánat, na. Úristen, belenézek a jegyzeteimbe. Mondtam, hogy a fél óra lesz. Kérdést talán úgy kellene feltenni, hogy milyen lehet nem Rexroadosnak lenni ezek után.